Mutasd! Hogy ugrálsz? Ugrálj, Marci! Ugráljál! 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 Ügyes vagy! Ugráljál! Úgy, nagyon ügyes vagy! Jaj, de jó! Jaj, de jó! De ügyes vagy! És most leszállsz róla? Elég volt? Elég volt? Nagyon ügyes vagy. Nagyon ügyes vagy. Ugráljál, úgy, ügyes vagy. Ügyes vagy. Jaj, de jó. De jó. És úgy leszállsz róla, nagyon ügyes vagy.